Góczi Károly vagyok, független TNS tanácsadó. Az elkövetkező néhány percben szeretném röviden bemutatni és megismertetni, hogy miért érdemes egy multilevel marketing hálózat tagjának lenni, mint akár a TNS-nek. Mik az előnyei egy ilyen üzletnek, vállalkozásnak, és megpróbálok néhány tévhitre és kifogásra is választ adni. Miért az MLM? Mielőtt megválaszolnám ezt a kérdést, nézzük meg, mi volt régen, és mi van ma. Régen, ha valaki egy állami vállalatnál dolgozott, biztos állása, állandó jövedelme volt, nem kellett félnie a holnaptól. Szüleink szentül hitték, ha kevés a pénz, akkor spórolni kell. Az ön szülei elmondhatják magukról, hogy spórolás révén lettek sikeresek? És a megspórolt pénzből most nyugodtan, anyagi gondoktól mentesen élik mindennapjaikat? Valljuk be őszintén, nem ez a jellemző. Mára a régi nagy állami vállalatok vagy megszűntek, vagy feldarabolódtak. A nagyfokú gépesítés következményeként sokan elveszítették munkahelyüket. A napjainkban állással rendelkező emberek nagy többsége minimálbérért vagy kényszervállalkozóként dolgozik. Éjjel-nappal güriznek, hogy ki tudják fizetni a számláikat, törlesztő részleteiket és nevelni tudják gyermekeiket. Szeretnének minél több pénzt összegyűjteni ahhoz, hogy majd később élvezni tudják az életet. Csak hogy mire elérik ezt az anyagi szintet, ha egyáltalán elérik, már túlfáradtak, vagy betegek ahhoz, hogy azt tegyék, amire mindig is vágytak. Tudod, ki az, aki legtöbbet teheti azért, hogy ne így alakuljon? Te magad vagy az. A döntéseket senki más nem fogja meghozni helyetted, döntened neked kell. Döntened kell, vagy létrehozod magadnak a jövődet, vagy az áldozatává válsz annak a jövőnek, amit valaki más létrehoz neked. Most nézzük meg, mik a 21. század jellemzői. Minden, ami ma még új, holnapra elavul amiatt, hogy újabb technológiákat vezetnek be, és még modernebb áruk születnek. Gondoljunk csak a számítástechnikára, a távközlésre, vagy a közlekedésre. Nő az élet sebessége, és vele a mi leterheltségünk is. Szükséges, hogy lépést tartsunk a változó világgal. Ahogy nő az élet sebessége és változékonysága, úgy nő a krízisek száma is. 2008 óta a gazdasági, pénzügyi válság hatásait a saját bőrünkön is tapasztaljuk. Az MLM üzletben sikeresen dolgozók azok, akik kevésbé érzik meg a krízist, hiszen az MLM üzletben nincsenek elbocsátások, fizetéscsökkentések. A gyakorlat azt bizonyítja, hogy minden egyes válsághelyzetben az MLM cégek a sikeres emberek újabb és újabb csoportjait neveli fel. Mi a helyzet a hagyományos vállalkozásokkal? Ma Magyarországon több mint 700 000 számlaképes vállalkozó van. 10 vállalkozásból 3 éven belül 7 tönkre megy. Az ingatlan befektetők 90%-a már megbánta, hogy belevágott az ingatlanozásba. A tőzsdézőknek szintén legalább a 90%-a bebukja a pénzét. Nézzük meg, miért is érdemes belevágni egy MLM üzletbe. Az üzleti siker kulcsa a hálózatokban van. A piacokat mindenütt a hálózatok uralják. Az MLM a 21. század kereskedelmének leggyorsabban növekvő, legsikeresebb üzleti szférája. Egy nemrég közzétett kutatási eredmény alapján az elmúlt néhány évben a világ összgazdasági kereskedelmének a forgalma 3-5%-kal növekedett. Ugyanezen időszak alatt az MLM cégek 25-30%-os forgalomnövekedést értek el. Köztük a TNS cég közel megduplázta a forgalmát. A gyógyszertárak, a benzinkutak, a bevásárlóközpontok, a gyorséttermek mind-mind hálózatok. Milyen előnyei vannak egy MLM üzletnek? Bár egy biztonságot adó, nagy szervezet részei vagyunk, mégis a saját vállalkozásunkat építjük. Mivel megtarthatjuk a függetlenségünket, a munkára fordított időt mi osztjuk be, így több szabadidőnk marad. Az MLM által felkínált üzlet akár munka mellett is végezhető, így jelentős mellékjövedelemre tehetünk szert. Ha úgy döntünk, hogy főállásban teljes erővel végezzük ezt a munkát, az alkalmazotti bér többszörösét kereshetjük meg. Ezen a pályán mindenki egyenlő esélyekkel indul. Különleges képességek és kapcsolatok nélkül is bárki részese lehet egy nemzetközi üzletnek.
Minden munkatárs érdekelt a másik sikerében, így biztosan segítik, és nem akadályozzák egymást a munkában. Egy jó működő MLM üzletet minimális összeggel elkezdhetünk. Nem kell készletet fölhalmoznunk, az értékesítést nem a mi árukészletünkből végezzük, és nem kell hozzá sem bolt, sem saját raktár, így nem veszíthetjük el a saját tőkénket. Részesedünk az eladások minden láncszeme után a jutalékból. A cégen belül felépíthetjük a saját értékesítő hálózatunkat, melynek forgalmából jelentős passzív jövedelemre teszünk szert. Az elmúlt évek tapasztalatai alapján bárki 4-5 év alatt felépíthet egy akkora hálózatot, amelynek a jutaléka oly nagy, hogy elérheti az anyagi függetlenséget, nagyértékű ajándékokra lesz jogosult, szert tehet jogdíjra, ami örökölhető jövedelem. Mivel ez az évszázad, a kapcsolatok évszázada is, fontos, hogy minél több embert ismerjünk meg. Az anyagi sikerek, a több szabadidő, személyiség fejlődése kiegyensúlyozza a családi életet. Lehetővé válik a családi célok megvalósítása, a gyermekek segítése. Mi is az a munka, amit az MLM-ben végeznünk kell? Az MLM üzlet nem egy jótékonysági szervezet, ahol ingyen osztogatnak bármit is. Meg kell dolgozni az eredményekért, és néha lemondásokat kell hoznunk. Ha ezt az üzletet választod, miről kell lemondanod? A szabadidőd egy részéről, mivel az MLM üzletet a folyamatos tanulás és tapasztalatszerzés jellemzi. Az MLM üzletben a legfontosabb, amit értékesítünk, az az információ. A termékértékesítés csak ezt követi. Sok szakma, például a tanári is információt és tudást ad el, de mi sokkal többet kereshetünk egy jó MLM rendszerben a tudásunk által. Te megtanítod a munkatársaidnak, hogy ők hogyan építsék fel a saját üzletüket, tapasztalatokat, információkat adsz át számukra, segíted őket, ezáltal nő a te jövedelmed, elismerésed. Az MLM üzletben nem kell új dolgokon törni a fejünket, csak a már kitaposott úton, a bevált módszer szerint kell dolgozni. A cég gondoskodik arról, hogy a munkánkhoz szükséges képzéseket és információkat időben megkapjuk. Könnyen megközelíthető, kellemes tréninghelyszíneket választanak a nagyobb rendezvényekhez, a kisebb oktatásokat is kulturált környezetben tartják. Az MLM üzletben a siker 4 lépésen alapszik. Megfigyeled, megtanulod, lemásolod, és csinálod, mint a többiek. Lehetetlen megnyerned a versenyt, ha nincs bátorságod odaállni a rajthoz. Lehetetlen bármiben is győznöd, ha nincs bátorságod harcolni. Most nézzük meg, mi a legáltalánosabb félreértés az MLM üzletben. El kell adnom ahhoz, hogy sikeres legyek. Az eladás szó az emberek 95%-ában negatív gondolatokat ébreszt. Az MLM-ben nem eladnod kell a terméket a szó hagyományos értelmében. Az értékesítés, a hálózatépítés természetes következménye. Az ábra arról szól, hogy 5 embert szponzoráltál, azok is egyenként 5-öt, és így tovább. Ha ezt 5 mélységig követjük, 780 üzlettársad lesz. Amennyiben bármilyen típusú MLM szervezetben 780 üzlettársad van, akik csupán saját maguk használják a terméket, az már önmagában nagy tömegi fogyasztást jelent. Ez a felismerés segíteni fog abban, hogy megválaszold a kérdéseket. Termékeladással nem kell foglalkozni valakinek? Igen, kell. Csak ezt a szószoros értelmében nem mi, hanem a raktárak vagy tréningközpontok végzik. De esetlegesen te segíthetsz munkatársaknak vagy törzsvásárlódnak hozzájutni a termékekhez. A termékeknek mozogniuk kell, különben senki nem jut pénzhez. Kell nekem valójában eladni akár egyetlen terméket is? A fent említett 780 üzlettárs, akik csupán saját maguk használják a termékeket, szerinted kell egy terméket is eladnod? Nézzük meg, mi a 3 leggyakoribb kifogás, hogy miért nem működik az MLM üzlet. Ezek általában információhiányra vagy tájékozatlanságra vallanak. Az MLM üzlet terített, már sokan csinálják. Az elmúlt fél évszázadban körülbelül 60 millió ember kezdett dolgozni valamelyik MLM rendszerben. Ezek közül közel 13 millióan csak az USA-ban. Magyarországon 200 000 azok száma, akik tagjai valamilyen MLM üzletnek. A föld lakossága hivatalos adatok szerint kicsit több,
mint 6 milliárd 800 millió. Tehát a népesség kevesebb, mint 1% a tagja valamely MLM üzletnek. Akkor most sok azoknak a száma, akik MLM üzlettel foglalkoznak? Meg kell győzni az embereket, hogy lépjenek be. Egy jó működő MLM üzletben alacsony a törzsvásárlói hálózathoz való csatlakozás költsége. Egy új munkatárs csatlakozás után te egy fillért sem kapsz. Ennek megfelelően nem is érdeked az, hogy mindenki csatlakozzon a hálózathoz. Neked csak a lehetőséget kell megmutatni, és mindenki szabadon dönthet. Drágák a termékek. Vegyük alapul a Tiens telkeverékét, mely 3055 forintba kerül, és egy doboz 40 filter tartalmaz. Ezt ha leosztjuk, nem sokkal több egy filter ára, mint 77 forint. Egy filterből 1,5-2 liter teját készíthetünk egy alkalommal, és ezt akár 2-3-szor megismételhetjük. Nézzük meg, miből van a pénz egy MLM üzletben. Az MLM üzletépítők reklámozzák az általuk képviselt céget, és ezért a cég cserébe azt az összeget, amit más cégek a reklámra, hirdetésekre költenek, számukra fizetik ki jutalékként. Az MLM üzlet tagjai, fogyasztói és használói az általuk képviselt termékeknek, melyeknek során tapasztalatokat szereznek, a megszerzett tapasztalataikat nem tartják meg maguknak, hanem megosztják másokkal, ezáltal ajánlják mások számára is ezek megtapasztalását. Az MLM üzletek fogyasztói hálózatok, melyek olyan jó minőségi termékekkel vagy szolgáltatásokkal foglalkoznak, amik eredeti formájukban máshol nem kaphatóak vagy nem vehetők igénybe. Tagjai mindenki számára felajánlják annak a lehetőségét, hogyha csatlakoznak az üzlethez, olcsóbban megvásárolhatják a termékeket, vagy igénybe vehetik a szolgáltatásokat. A kérdés nem az, hogy működik-e az MLM rendszere, vagy hiszel-e a rendszerben, hanem az, hogy te hiszel-e magadban annyira, hogy végig tudod csinálni, és elég fegyelmezett vagy-e ahhoz, hogy ne add fel félúton. Negatívan hozzáállni a dolgokhoz sokkal könnyebb, mint meggyőződni azok valódiságáról. A hálózatépítés valóban egyszerű, de nem könnyű munka. Aki azt mondja, hogy ez egy könnyű szakma, az nem mond igazat. Van egy amerikai mondás, mely nyers fordításban így hangzik. A siker 98%-ban kemény munka, és csak 2%-ban egy ötlet vagy ihletés eredménye. Sokan teszik fel a kérdést, hogy mi a titka az MLM üzletnek. A titok az, hogy nincs titok. Egyszerűen csak csinálni kell. Ez az üzlet egy kipróbált rendszer. Sokan végigmentek már az úton, akik nem voltak sem okosabbak, sem erősebbek másoknál, mégis felépítették a saját üzletüket. Az MLM olyan, mint a biciklizés. Ülj rá, próbáld ki, ha nem tetszik, menj tovább. Váci Mihály írja a Még nem elég című versében. Nem elég a jóra vágyni, a jót akarni kell. És nem elég akarni, de tenni kell. Kívánok mindenkinek kitartást, és jó egészséget ehhez a szép és perspektívát nyújtó munkához. Köszönöm a figyelmet!